Sziasztok mindenkinek! A mai részben augusztus utolsó 2 hetének ételeit láthatjátok. A reggelim egy parizeles szendvicske, paradicsommal, sajttal, mustára. Ez egy szombati nap volt, úgyhogy ebédre volt még a sulimenzás megyleves, jó hidegen fogyasztottuk, és ehhez készítettem egy kis sült csirkecombot, még jó meleg, ezt fogjuk enni másodiknak, amihez készült még sült krumpli az airfryerben, rizs és párolt zöldség. Délután 3-tól este 7-ig falunapon voltunk, ahol különböző koncertek voltak és programok, majd miután itt végeztünk, elmentünk a helyi bistróba, a gyerekek kértek egy-egy girosztálat elvitelre, itt már csak úgy mutatom nektek, miközben ették, de egyébként majdnem mind a 2 gyerek megevett egy-egy girosztálat, úgyhogy nagyon éhesek voltak, én és párom pedig hamburgert ettünk, szintén elvitelre, de nem a bistróból hoztuk, hanem a szembe lévő büféből, ez is nagyon fincsi volt. És ekközben visszanéztük VR Pistiék adását, ugyanis Debrecenből streameltek ezen a héten. Reggeli egy pár falat szalámi, sajt, kenyér, paradicsom, és a tegnapról megmaradt párolt zöldséget egy kocka levesbe rakom bele, így nem veszlik kárba, amihez főztem még egy kis célna tésztát, maradt még tegnapról sült csirke és krumpli, és készült még egy kis tarhonyás hús csirkemellel és kovászos uborkával. Délután kaptam egy jó nagy adag házi zöldséget, amiket fel fogok használni a különböző ételekhez, majd elmentünk nagy bevásárolni a Lidlbe, és többek között vettünk kész pizzát, amit vacsorára fogyasztottunk el, párom ezt a Hawaii pizzát ette, én pedig a másik fajtát. A gyerekeknek Lidl-ös bolonyait hoztunk, amit megsütöttünk, majd sajttal szórtam meg. Az én pizzám isteni finom volt ahhoz képest, hogy Mirelit, elég kimagasló volt, főleg a Hawaiihoz képest, úgyhogy ebből csipegettünk este, és ismételten VR Pistiéket néztük. Sziasztok, jó reggelt! Reggelik a Lidlből, tegnap ugye voltunk vásárolni, úgyhogy van itthon most már minden. Kivételesen péksütis reggeli, nekem tepertős pogi, páromnak giroszpárna, ők ebből csipeget nem szokott megenni egy ilyet, sőt, úgyhogy jövök vissza az ebéddel, ami ezen a héten ismét sulimenzás lesz. Sziasztok, kedves nézőim! Ittam, miket ettem be, 1000 éven nem jelentkeztem már be. Egy újabb hétfő köszöntött ránk, ma egészen pontosan augusztus 18 van, ami azt jelenti, hogy ezen a héten az ebéd ismét a sulimenzából érkezik, szóval nem nagyon kell főzgelni, kivéve 20-a, mert akkor zárva lesznek nyilván. És akkor megmutatom ebben a részben, ugyanúgy, mint a sulimenzásban az ebédeket. A kóstolást ott láthatjátok, itt pedig az, hogy én miből és mennyit ettem, tehát itt nincs kóstolás, de fordítom a kamerát, mutatom, hogy mivel indítjuk ezt a hétfőt. Tegnap egyébként voltunk bevásárolni a Lidlbe, ilyen iskolás cuccokkal, kaját, 45 000 forintot hagytunk, nem lesz róla videó, de vannak főznivalók, de nem kell főzni, mert hogy tegnap vettünk ilyen Lidl bolonyait, ezt majdnem meg is ették a gyerekek, úgyhogy még girosz is volt nekik. Nagyon ízlett, ebből maradt egy adag, aztán maradt egy adag tarhonyás hús, ezt én készítettem, és a mai sulimenzában van valami mackó, francia főzelék helyett, finom főzelék és húsleves csigutésztával, úgyhogy ez a mai kínálat, én nem tudom, hogy mit eszek, szerintem leves biztos fogok, aztán szerintem nekem a második ez lesz, de majd úgyis láthatjátok, úgyhogy tartsatok velünk ebben a részben és ezen a héten is. Mutatom én mit ettem, csigatésztás leveske, és akkor én a másodikból ettem egy kis főzeléket, és egy ilyen mackót, látjátok, már le van rágva a fülem, mert a sulimenzába ezt kóstoltam meg. Délután ettünk egy kis Lidl krémest, én egy ilyen fél szeletet. Nem győzünk leszedni a paradicsomot, de abba se akarunk esni abba a hibába, hogy egy nap leszedünk 3 kilót, úgyhogy nagyjából napi egyet szedünk le, és akkor ez ilyen 2-3 napig betart nekünk. Az idei termés nagyon-nagyon szuper. Hamburgert fogok készíteni, a bolti bucikat, ezek Lidl-ösek lepirítottam, és belerakok mindenféle finomságot, sertésdarált húst használok, amit befűszereztem sóval, borssal, majd ebben a temus hamburgerprésben fogom lesütni, és rárakom egyből a cheddar sajtot, a lapkasajtot, és az előre megpirított bucikba fogom belerakni, mindenki másképp eszi nálunk a hamburgert, és ehhez készítettem még egy ilyen lila hagyma lekvárt, egy ilyen cukor alapon megpárolt lila hagyma, amit felöntöttem,
balzsamecettel, sose csináltam még ilyet, úgyhogy ez volt a próba, de sok hamburgert tettünk már, amiben ilyen volt, és nagyon-nagyon fel tudta dobni. Itt van kiterítve az áru, ott vannak a zöldségek, és akkor mindenki díszíti magának, az enyémbe került még pepperoni, paprika is, zöldségek, ketchup, mustár, majonéz, és természetesen a lilahagyma. Isteni finom volt, még így is, hogy sertéshúsból készült, egy kis kólát ittam mellé. Sziasztok, jó reggelt! Reggeli kóla, házias körözött. Vivike, mit teszel? Még van péksüti, nem ették meg. Kakaócsiga. Ebéd sulimenza, jó kaja lesz. Félkézzel nem tudom kibontani, úgyhogy mutatom majd nektek. Na, sikerült kibontani, recseg a szék, és közben majd falatozok hozzá egy kis zöldséget. Mai sulimenzás ebédünk az paradicsomleves betűtésztával, és pörkölt volt még tésztával, és ezt tettük, nagyon-nagyon finom volt. Vacsorára a házi zöldségekből vágtam fel, illetve vettünk kolbászt a Lidlbe, és akkor csináltam egy ilyen kis csipegetős tálat, úgyhogy ez volt mind a négyünknek a vacsorája. Reggeli, sajt, pizzakrém, körözött, egy kis kenyér, felvágott és paradicsom. Augusztus 20 van, szerda, és ezen a napon nincs sulimenza, úgyhogy főzni fogok. Közben a virágkarneváli menetet néztem. Be van már pácolva a húsi előző napról egy brassói fűszerkevelékkel, és a főtt krumplit pedig lesütöm, amiket ugye kockára vágtam, fő a borsó, úgyhogy ma töltött paprika helyett brassói lesz, mert egyébként mindig töltött paprika van 20-án. Hagymán, fokhagymán lepirítottam a fűszeres húsit, látjátok, még maradt paradicsomleves a sulimenzáról, és a főtt borsót hozzákevertem, fűszereztem, és itt van még kétféle uborkasaláta, van egy hagyományos, ez a kerek, és van egy nagyon fűszeres paprikás fokhagymás, azt magunknak készítettem, a gyerekeké pedig a cukros ecetes, és akkor ezt tettük ilyen sült krumplival, de a gyerekeknek mirelit krumpli volt, mert ők ezt a hagyományos nem szeretik, úgyhogy nagyon-nagyon finomra sikerült. Este pedig a maradék kolbászt megmikróztam, beleraktam tortillába zöldségekkel, öntettel, joghurtos öntettel, és néztünk egy nagyon-nagyon szuper filmet, feltekerve fogyasztottam, és nagyon-nagyon fincsi volt. Jó reggelt, sziasztok! Ma itt augusztus 21-én, épp hogy most keltünk fel, már jövök reggelizni. Párom elment dolgozni 19 nap után. Nekem pedig a reggelim egy ilyen kis mini szendvicske, kis cheddar sajttal, egy kis körözöttel, meg ilyesmivel. Ma Vivikével megyünk a kínaiba. Ebéd pedig sulimenzás, nagyon finom ebéd lesz ma, de majd mutatom nektek szép sorba. Magunkhoz térünk, aztán irány Debrecen. Reggeli körözöttes kenyér, lapka cheddar sajttal és kóla, én pedig a maradék rizses lecsót ettem, mivel a gyerekeknek nem íz lett, ebben volt még kolbász is. De hát nem bírtam megenni, mert nagyon nagy adag volt, úgyhogy ennyi maradt, de fincsi volt. Ezen a napon valahogy nem volt étvágyam, a gyerekeknek gyrosztál volt, páromnak hamburger, én pedig egy ilyen sajttálat rendeltem, amiben 4 rántott sajtgolyó van, és 4 ilyen rizses paradicsomos golyó, és végül is a 8-ból 4-et ettem meg, krumplival, úgyhogy marad másnapra is. Reggelim egy sajtos roló, amit előző nap vettem Debrecenben a pékségben, és ezt fogyasztom egy kis szörppel. És ahogy láthatjátok, felgyűltek a maradékok, többféle kaja. Felgyűltek a maradékok, úgyhogy ma rengeteg kaja közül lehet választani, mert ma van a sulimenza utolsó napja, estére rendeltünk vacsorát, a tegnapi ebédből is maradt, de mutatom. Egyébként már estére be van gyúrva a pizza, de van gyrosz, van sajtgorú, rizsgolyó, rizses lecsó, tárkonyos csirke, raguleves, és a mai ebéd az, ha valaki ebből kér, uborkasaláta, brokkoli, krémleves, és csült csirkecomb, meg petrezselymes krumpli, úgyhogy nem tudom én mit eszek, de ez biztos fogok, úgyhogy tegnap nem ettem meg, csak a felét, úgyhogy jövök vissza majd az ebédemmel. Nekem a mai másodikon maradék gyrosz és rizs és sajtgolyó, összevegyítem és mutatom.
Na, visszajelentkezek. Túl vagyunk az ebéden. Ez az én tányérom. Én ott hagytam a krumplit, nem bírtam megenni, de a girasztálat és a sajtot megettem. Délután voltunk a Coopba vásárolni, és vettem magamnak egy ilyen pöttyös gurút, amit szerintem nem nagyon ettem én mostanában, sőt, úgyhogy egy ilyen citromos verzió volt, és nagyon-nagyon fincsi volt. Pizzát fogok sütni a piros sütőmbe, mivel 1000 éve nem sütöttem már. Szokásos feltéteket láthatjátok, paradicsom, mozzarella, viszont nem vagyok megelégedve a pizzákkal, ugye nem volt még 24 órájuk se kelni, úgyhogy látszik is rajtuk, hogy elég vékonyak lettek, és nem olyan szépek, mint szoktak. Jó reggelt, sziasztok! Már beleharaptam, most vettem észre, hogy nem videóztam. 2 kis szelet pizza, mindenkinek ennyi jutott a tegnapiból, mert hogy maradt, nem vagyok vele megelégedve. Ez most nem úgy készült, ahogy szoktam, és látszik is. Kemény, mint a franc, de megesszük, úgyhogy majd jövök vissza az ebéddel. Sziasztok! A suli menza előző részében láthattátok, hogy maradt brokkoli krémleves, úgyhogy azt tesszük. Maradt érintetlen petrezselymes krumpli és uborkasaláta, és akkor ehhez készült spagetti a gyerekeknek, ki is pörkölt, úgyhogy tálalok, és akkor mutatom a mai ebédet. Szóval brokkoli krémleves levesgyöngyel, ez sulimenzás maradék, és akkor az én pörköltöm a sulimenzás megmaradt krumplival és uborkasalátával. A gyerekek pedig tésztával ették. Vagy 2 hete kaptunk ilyen házi eperlekvárt, meg még volt egy kicsi a Lidl-ösből is, úgyhogy ezeket rákentem egy-egy gofrire, és délután ez volt a kis nasim. Volt egy csomó Mekis kuponunk, illetve felgyűlt ilyen kreditünk, úgyhogy a Mekiből hoztunk kaját. A gyerekek egy-egy Happy Mealt tettek, Marcinak pluszba egy dupla sajtburger, párom ilyen Big Mac-es menüt, én pedig megkóstoltam Jude Law-nak a menüjét, amiben egy sertés megfarm van ilyen fokhagymás öntet, és ezek a kis sajtgolyók, illetve sült krumpli, zéró kólával fogyasztottam, és közben néztük ezt a box gálát. Finom volt a Jude Law menü, bár a krumpliból én nem nagyon ettem, a maradék szósz pedig reggel megettem körözöttes kenyérrel. Ebédre borsóleves készítettem házi répából, ugye ami volt a zöldségcsomagban, és ahogy láthatjátok, még mindig volt pörkölt, illetve még mindig petrezselymes krumpli, amihez kovászos uborka volt. Estére pedig hotdogot készítettünk, virsli, kifli, sajt, ketchup, mustár, majonéz. Hát nálam nagyon betart a körözött, csak én ettem, úgyhogy sokáig látjátok. Mai nap megint leszedek egy jó nagy adag paradicsomot, és most megmutatom nektek, hogy mennyi van rajta kb. 2 nap nem leszedés után. Hát rengeteg, úgyhogy maga a leszedés is több mint egy óra volt, de megértem, mert 2 ilyen nagy hatalmas dobozzal szedtem le, amiből egyet megtartok magamnak, és a másikat pedig elfeleztem, odaadtam a barátnőmnek, és Vivike barátnőjének az anyukájának. Sziasztok és jó reggelt kívánok mindenkinek itt a Miket ettem utolsó hetében ebben az augusztusi hónapban. Ma augusztus 25-e van hétfőn, a heti felállás, párom dolgozik, itthon van a 2 gyerek, Vivikének megjött a barátnője most, én pedig leszettem 1 millió paradicsomot, és úgy döntöttem, mivel ezt már nem fogjuk tudni így megenni ennyire gyorsan, lecsónak elkészítem. Tegnap voltak a párom és Vivika az Oceanben bevásárolni, vettek lecsópaprikát, itt van nem tudom hány kiló paradicsom, közben már begyúrtam a lángost, van még borsóleves, úgyhogy a mai ebéd borsóleves lángos, és készül a lecsó, amit le fogok fagyasztani kis adagokba, és akkor télen is tudunk lecsót enni, mármint csak én, mert én szeretem, de pörkölthöz is bele szoktam rakni, hát állok is neki, mert sok a meló vele. Szóval zsíron megpirítottam a hagymát, só, bors, őrölt kömény, és rengeteg fűszer megy még bele, csípős dolog is, fűszerpaprika, ment bele zsűlienre vágott paprika, illetve paradicsom, egy ilyen fűszeresebb lecsót akartam. Az van, hogy ez a legnagyobb fazeka, és még mindig itt van ennyi paradicsom, úgyhogy nem tudom, hogy fogom ezt én megkavarni. Koktél paradicsomos lecsó, úgyis össze fog esni, de na,
ez brutális mennyiség. Ilyen nagy mennyiségű dolgot még nem is készítettem. Nagyon kicsi vizet raktam csak alá, éppen annyit, hogy ne égjen le, mert a paradicsom rengeteg levet fog ereszteni, és akkor így hagyom, hogy főjön. Imádom a lecsó illatot a házba, annyira nyárias. Közben itt a lángos tészta begyúrva, fő a lecsó, sül a lángos, volt még egy kis borsóleves a tegnapi napról, és itt vannak a lángosok, ami egy csatornán talált recept, de nekem ez nem jött be. Nagyon vékony lett, és hát nem ez a lángos, amit szeretek, hanem az, ami jó kis puha, mint egy felhő. Ez ilyen roppanós volt, úgyhogy volt már ettől sokkal jobb. Fokhagymakrém ment rá, tejföl és sajt, úgyhogy a borsóleves után ez volt a második fogás. Közben ugye megfőtt a lecsó, és hagytam kihűlni, de hát nem tudtam úgy elrakni már, hogy ne kóstoljam meg, úgyhogy egy kis mini adagot szedtem itt délután, és kenyeret mártottam bele. Aztán szétosztottam, ami volt, és amikor kihűlt, akkor beraktam őket a fagyasztóba, úgyhogy egy egész fak majdnem csak a lecsóké lett. Miután szétosztottam a maradék paradicsomot, nekünk még így is maradt egy dobozzal. Estére úgy látom, hogy meleg szendvics készült, maradék cheddar sajttal, zöldségekkel és szalonnával. Jó reggelt, sziasztok! Tegnapi maradék meleg szendvics még maradt. Megmikróztam, aztán rájöttem, hogy még mindig van körözött, úgyhogy ma ezt meg fogom már enni, mert tényleg csak én eszem már napok óta, és unom. Úgyhogy majd jövök vissza az ebéddel. Sziasztok mindenkinek! Ma kedd van, 9:30, és be vagyok zárkózva, Marci még alszik. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy gyorsan megfőzök, mert utána megyünk Vivikével el itthonról. Menni kell a postára, a Repontra, a Coopba, és akkor úgy döntöttem, hogy ez megint egy hosszú körjárat, megint éhesek leszünk, mire hazajövünk, úgyhogy akkor most gyorsan megfőzök, egy kis csirkemelet vettem ki, ezt lesütöm, van ilyen kerekszemű is, úgyhogy ez lesz nekem salival, a gyerekeknek savanyúsággal, úgyhogy mutatom majd, ha kész a kaja. Szóval nekem bambuszrügy, egy kis kimcsi, amit még találtam, sali, gobi-ubi, ez az újfajta rizs, és egy pici kis fusi, úgyhogy ez a mai ebéd. Ja, megkaptam tegnap a barátnőmtől cserébe a sok paradicsomért, amit adtam neki, egy ilyen dinnyés sört, úgyhogy ezt most meg is bontottam. Nagyon finom volt ez a kerekszemű rizs, a jázmin után egy kicsit változatosabb, úgyhogy örülök, hogy vettem egy ilyet. Estére vettem ilyen jó puha bagettet, amit megkentünk margarinnal, és raktunk rá csirkemásonkát, majd sajtot és zöldségeket, úgyhogy ez volt a vacsink, különböző kencékkel. Ennek a bagettnek a megmaradt végét reggel megcsináltam egy mini szendvicsnek, sonkával, sajttal és zöldségekkel, ez volt a reggelim. Sziasztok! Ugrottunk egy napot az időben, ugyanis tegnap a reggeli után elmentünk a Szigetkék játszótérbe, és reggel 10-től délután fél 4-ig voltunk ott, ide berakom nektek, ettünk egy-egy hotdogot délután, tehát ez volt az ebéd, mert ott más opció nincsen, és akkor délután Vivik elvett még fagyit, én meg ittam kávét, aztán hazajöttünk, nem videóztam le, mert itt volt Marcinak a kis osztálytársa, és a gyerekek, ja, még a Lidlbe is voltunk bevásárolni, 15 000 forint, nem lesz róla videó, és az a lényeg, hogy vettünk a Lidlbe 2 darab kész ilyen kis bolonyait, abból maradt egy ilyen negyed kb. Mi pedig grillkolbászt ettünk volna, de nem ettük meg, mert kisütöttem 6-ot, és párom nem volt éhes, úgyhogy ő igazából úgy függött, hogy nem evett, én meg egyet ettem, úgyhogy hát a mai nap az ott van még grillkolbász. Ma túrós csúsza lesz, tegnap bevásároltunk a Lidlbe hozzá, de még van 5 darab grillkolbász, meg egy fél bolonyai, negyed, úgyhogy azok is ott vannak. És még egy dolog, a hajam az most nagyon-nagyon katasztrófa, de most nem rakom rendbe, mert megyek ma fodrászhoz, ő fogja rendbe vágni. Levágatom, illetve hát beszárítatom, meg stb. Úgyhogy ezt csak el akartam mondani, hogy zajlik az élet, utolsó hét van itt az iskola előtt, elintézünk mindent, amit tudunk, és találkozunk így a következő napokban, de tudom, kóstolás nem volt mostanában, igyekszem majd szeptembertől visszahozni a kóstolásokat. Na, ez most egy ilyen kis beszédes rész volt.
Na, a hegyi beszéd előtt volt egy reggeli azért, a Lidlből egy ilyen péksütemény, nem tudom, hogy milyen, szerintem kolbászos, de nagyon finom volt. A gyerekeknek túros tusza fog készülni, ők azt fognak enni, elég jól is ettek belőle, több mint a felét megették, én pedig a maradékokra fogok rámenni, úgyhogy nekem lesz még maradék grillkolbász, maradék bolonyai és egy kis paradicsom. Megettem és nem laktam jól, úgyhogy még egy maradék grillkolbászt beletöltöttem tortillába zöldségekkel, és ez még az ebédemhez tartozott. És még mindig grillkolbász, ugyanaz, estére, párom azt fogja enni, készítettem hozzá egy ilyen finom kis zöldséges salátát, én pedig csak salátát fogok enni, ilyen kisütős töltött krumplival, amit a Lidlbe vettem, többféle töltelékkel, ez azt hiszem, hogy kapros vagy petrezselymes, de az a lényeg, hogy ez ilyen húsmentes töltelék, én nagyon-nagyon szeretem, isteni finom, majonézbe mártogattam. Reggelire 3 szelet csirkemelsonkát tettem egy kis kenyeren, sajttal és egy házi nagy paradicsommal, és ebédre gulyásleves készül, amihez lesz még egy kis grízes tészta, a második. Poén, elfogyott a búzadara, és ChatGPT ajánlotta, hogy pirított zsemlemorzsába is el tudom készíteni, úgyhogy ez nem búzadarás, hanem pirított zsemlemorzás, és barasztlekvár volt hozzá. Délután pedig elmentünk bevásárolni, és mutatom nektek, hogy a Rossmannban miket vettem. Vettem egy női borotvát, tudom furcsa, hogy ide rakom be, de mondom csak belerakom. Egy hajkapszulát, mosogatógép tablettát, tusfürdőket, és most visszatérek újra a L'Oréal Dreamlongnak a sampon családjához. Ja, és láthattátok, levágattam a hajamat, és most visszatérek a régi hajas dolgokhoz, amiket régen használtam, amikor szép hosszú volt a hajam. És voltunk még a Lidlbe is, ahol vettünk, nem a Lidlbe, bocsánat, az Aldiba WC papírt és cuccokat, főznivalókat, rákcsákat. Este pedig csirke mellett fogok lesütni, mert gyrosz fogok készíteni, és iszok egy ilyen mohitót, amit egyébként nem ittam meg egy nap alatt, hanem másnap a felét. Ezt a csirke mellett pedig felvágtam vékonyra, amit lesütöttem, kapros öntet, sült krumpli, csirkemell, zöldségek, rá a sajt, úgyhogy a vacsink az gyrosztál volt. Vettünk az Aldiba ilyen csilis fokhagymás szószt, hát nem dobtunk tőle hátast, az az igazság, jobbra számítottunk, úgyhogy ez is ment még rá a gyroszra, ez pedig a reggelim. Sziasztok, itt szombaton, 11:45. Picit késői ebéd lesz, mert éjnyiton voltunk reggel. 10:45-re értünk haza, úgyhogy ilyen rakottas dolgot akartam krumplival, de már nem, mindenki nagyon éhes. Úgyhogy egy kis gyors bolonyait raktam föl, maradt még tegnapi gulyásleves, és pont a suli menza utolsó része ment ki tegnap, és őrületes kommentáradat van, úgyhogy főzés közben még arra is figyelek itt a kommentekre, úgyhogy ilyen túim van a mai nap. És este pedig grillezni fogunk, úgyhogy még be kell pácolni mindent. Azt nem tudom, mondtam, hogy tanévnyitón voltunk, 8:30-től majdnem 11-re értünk haza, kiosztották a könyveket, úgyhogy a holnapi napnak is megvan a programja, lehet befedni őket, és készülni az iskolára. Szerintem egy ilyen 15 perc és kész a bolonyai, most fogok belerakni egy kis paradicsomszószt. Tegnap voltunk az Aldiban bevásárolni, 35 000 forintot hagytam ott, illetve a Rossmannba 15-öt, lehet, hogy berakok ide egy kis részt majd róla, úgyhogy bevásároltunk, nem sok mindent, de így egy hétre való így elég, úgyhogy jövök majd vissza a kész a kaja. Szóval volt még gulyásleves, ami egyébként csirkemellből volt, és nokedli nem volt benne, és bolonyai, amit most már megint úgy csinálok, hogy jó kis paradicsom szószosan, és nagyon-nagyon ízlett a gyerekeknek. Az Aldiban volt egy ilyen leárazott tortilla chips, egyet vettünk, ezt fogom délután kibontani, és a felét fogom megenni egy kis mártogatóssal. Utolsó nyári hétvége, úgyhogy grillezni fogunk, vettünk húsokat, amit én fűszereztem be, tarja és csirkecomb, amit kifiléztem, és ezeket fogjuk meggrillezni. Pont egy darab tálca volt itthon, a faszén elfogyott, úgyhogy sima fán készítettük, de elkészült, és nagyon jó idő volt, és jó meleg volt. A cicák végig itt voltak körülöttünk, mint hogyha azt gondolták volna, hogy nekik készül a kaja, úgyhogy ez kint sült, bent pedig sült hozzá a krumpli az airfryerben, nem volt sok milliárd krumpli már, úgyhogy mi kenyérrel fogyasztottuk, a gyerekek pedig krumplival, a gyerekeknek nagyon-nagyon ízlett, nagyon jó lettek, két szelet húst is megettek, pedig tényleg nem szoktak ennyit tenni, de ez most nagyon-nagyon jól sikerült,
és akkor mutatom nektek, hogy készítettem hozzá egy 1000 sziget öntetet is, és miután ők ettek, mi utána ültünk lenni, úgyhogy nekünk ennyi maradt, úgyhogy nagyon-nagyon jól sikerült a vacsora, és ezeket a kis égőket pedig az Aldiban vettük, napelemesek, beleraktunk ilyen tengeri kagylókat meg követ, nagyon kis hangulatos, ezt pedig én ettem, egy kis tarja, egy kis csirkecomb, kenyérrel, 1000 sziget öntettel, és sok-sok zöldséggel, a másnapi reggelin pedig májkrémes kenyér paradicsommal. Vannak még maradékok, de készítek egy ilyen tepsis krumplit, amibe került fokhagyma, hagyma krumplisó, bors, csirkemell és bacon, valamint paradicsom, és ezt így szépen fólia alatt sütöm, aztán fólia nélkül, de még van maradék gyrosz, van még egy kis sült krumpli, többféle tészta, bolonyai, 1000 sziget öntet és tegnapi maradék grill, és ez elég készült egy menzás paradicsomleves, amit ti ajánlottatok a recepten, és a gyerekek azt mondták, hogy már majdnem hasonlít a menzásra, talán az enyém egy picit sűrűbb volt, de innen is köszönöm a receptet, és ebédre én a tepsis húsból ettem, kovászos uborkával, 1000 szigettel, párom ő a grillt tette, a gyerekek pedig a bolonyait, úgyhogy mindenki mást ebédelt ezen a napon. Az Aldiban vettünk ilyen grillkolbászt, ami nagyon-nagyon finom volt, és az airfryerben megsütöttem, a gyerekeknek még van bolonyai, tésztával ők azt fogják enni, mi pedig a kis kolbászokat, nagyon finom kenyérrel, maradék 1000 sziget öntettel és sok zöldséggel, és én ezután még úgy döntöttem, hogy eszek egy kis dinnyét. Hát ennyi lett volna ez a rész, a következő részben indítunk egy maradékos hétfővel, és tartsatok velem akkor is, legyen szép napotok, ha tetszett pedig dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!